Bocsánat, de innen nem láttam tényleg itt a dombokról meg az autótól. Ha nézzük, akkor pályabírót, amennyiben a pálya szabad, szokásos jelzés, kérem 1-es volt. Köszönöm 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, repútjára. Pálya szabad, érkezik a starter. A csomagtartója. És megkezdjük Huszávártóval, Jossági Rozserdi idei második futamát, ebből is a szélvéképosztály első futamát. Horváth Bence tőlünk távolabb, aki a legjobb időt futott a 36-os rajtszámmal. Mellőle 27-essel Csorba Zsolt, hozzánk közelebb Aranyi Sándor 26-ossal. A második sorból Csékovács Márk 38-assal, Kurus Csaba 30-assal, Huszán Mártonért színekért fut a mai alkalommal is. Az 5. helyen 40-essel Horváth Tamás, a Hondával, 29-essel Baranyi István, 35-essel Takács József a Csöndről, 39-essel Nagy Gábor, 32-essel Csorba Tamás, ők jönnek, ők 10. A pálya mellett kérem vigyázzal, érkezik a szériagéposztály. Szépen eljöttek, Baranyi Sándor állt az élre, Horváth Bence a második. Sorba Zsoltal van a küzdelemben. A 8-as rajtszámban Kussad, a 4. a nagyon támadó Horváth Tamás. Az egy kicsit igazodtak, kicsit homokosodtak a pálya, terület a Baranyi Sándor érkezik. Nem csak a pályát, az eltönökse. Nagyon az elején. Horváth Bence, nagyon szépen azt kell. Baranyi Sándor, Horváth Bence, Csorba Zsolt, Kurus Csabi a 4. Nagyon szépen jönnek, Horváth Bence egészen úszak az autót. Baranyi Sándor, Horváth Bence, gyönyörűen csinálják. Kurus Csaba. A 3. helyen. Horváth Tamás a 6. 29-es Baranyi Istvánnak. 7. helyen. 5. Csékovács Márk is van, 25-ben Takács József. Lassan legközelebb folyik. Nagy Gábor. És jön az eleje. Gabi elvágték magát. Horváth Bence támadja Baranyi Sándor. Nagyon kevés. Jaj, sok lesz. Horváth Bence. Horváth Bence az élet. Horváth Bence visszavette. A kettő összeakadtak, akkor a 4-es pálbírói tornán. Na majd el tudnak jönni. Horváth Tamás igen. Nagy a tumultus. Horváth Bence eljön. Kívülről. Mondd, az jó! Horváth Bence, Baranyi Sándor. Kurus Csaba. Baranyi István jön. 39-es Nagy Gábor van körül. Az autóból sisak remélem neki vége a futamnak. Baranyi Sanyinak kell átmenülni, és ott egy borulás. Semmi bocsánat a zászló. Nincs piros, a sárga zászló van. A sárga. Nem lehet bemenni. Jönnek a segítők. Jönnek a segítők. Horváth Bence jön, Baranyi Sándor. Tűzoltók próbálják menteni, kellene még segítség. Jön a másik tűzoltó is. Szépen elassítanak. Sárga zászló nem lehet előzni. Mennek tovább a fiúk. 7. körben vagyunk. Hoppá! Pont az élvező, ahol elhagyszerű.
Csorba Zsolt töltőt meg. Jön Horváth Bence, ő vezet. Hondába. Valamennyi Sándor. Szoratosan másodikért. Ahogy ilyenkor lenni szokott egy kis olaj, ami itt volt, az most szépen eliséget, ahogy kell. Önnek szépen igazolgatott ki. Horváth Bence, Balanyi Sándor. Horváth Tamás, Csorba Tamás. Csorba Zsolt távozik a depóba. Itt jön az eleje. Horváth Bence. Balanyi Sándor. Kurus Csaba. Kis Honda. 35-ös nagyszámú Takács Józsi. 36-os Laci Nikolás Lát. Plusz 2-es tárol, az utolsó tükörben vagyunk. Horváth Tomi. Csorba Tamás. Balanyi Sándor. Utolsó körül, Horváth Bence. Megkezdte az utolsótől. Balanyi Sándor. Abban a valami is, aki tud-e valamit még csinálni. Nagyon-nagyon szorongatja Bencét. Horváth Bence az élen. Csékovács Lát. Horváth Tomi. Szegediek. Jön a Horváth Bence. Horváth Bence és nem jött futamot. Második helyre Balanyi Sándor jön 26-ossal. Harmadik egy Kurus Csaba. Konszervátor. Ez kurva jó. Csékovács Lát. Csorba Tamás. Balanyi István. És Horváth Tomi jön. Bravo! Bravo, Scoofy.